Hinni taníts, Uram, kérni taníts, gyermeki nagy hitet kérni taníts. Indítsd fel szívemet, buzduljon fel neked, gyűjteni lelkeket kérni taníts. Hinni taníts, Uram, kérni taníts, lélekből lelkesen kérni taníts. Üdvözítőm te vagy, tisztelőd szíved vagy, lelkeddel el ne hagy, kérni taníts. Hinni taníts, Uram, kérni taníts, gyorsan elszállok meg, kérni taníts. Lásd gyengeségemet, erősíts engemet, míg díjad ad nyerek, kérni taníts. Hinni taníts, Uram, kérni taníts, Jézus, te visszajössz, várni taníts. Majd, ha kegyelmesen nézed az életem, állhassa csendesen, hinni taníts. Hajtsuk meg fejünket imádságra. Hinni taníts, Uram, és kérni taníts. Segíts, hogy mindazt, amit Te mondasz, el tudjam hinni. Mindazt az ígéretet, amelyet megkaphatok, azt a szívembe tudjam zárni. Kérni taníts, Uram, hogy legyek bátor kérni tőled. Legyek bátor hinni benned. Hinni és kérni. Keresni téged mindenben. Csendesítsd most el a mi lelkünket. Csendesítsd el a szívünket. Engedd meg nekünk, hogy rád figyelhessünk, hogy benned békére, nyugalomra lelhessünk. Taníts úgy számlálni napjainkat, hogy bölcs szívhez juthassunk, és ehhez a bölcsességhez adj hitet és tudást. Így légy most itt velünk. Így áld meg ezt a mai esténket, áld meg a mai közösségünket, a Te rád való odafigyelésünket. Jöjj, és áraszd ki ránk szent lelked erejét, most és mindörökké. Amen. Kedves testvérek, szeretett gyülekezet, nagyon szeretettel köszöntök én is mindenkit. A tegnapi napnak az igéjét, a tegnapi napnak a történetét szeretném egy kicsit folytatni. Az apostolok cselekedeteiről írott könyvnek a 27. fejezetéről beszélek, Pál apostolnak az utolsó hajó útjáról, ahol a tegnapi nap folyamán elérkeztünk odáig, hogy bár eljutottak Kréta szigetéig, de Kréta szigeténél nem tudják, hogy hogyan tovább, nem tudják, hogy merre tovább. A mai napon elolvasnám először az igét, majd erről az igéről
egyetlen egy mondat segítségével szeretnék bizonyságot tenni. Az ige a 27. fejezetnek a 27. versével kezdődik, és egészen a fejezet végéig, a 44. versig tart. Hallgassátok Isten igét figyelemmel. 14. napja sodródtunk az Adrián, amikor éjféltájban azt gyanították a hajósok, hogy valamilyen száraz földhöz közelednek. Lebocsátották a mérőónt és 20 öl mélységet mértek. Amikor kissé tovább mentek és ismét lebocsátották, 15 ölet mértek. De mivel féltek, hogy esetleg sziklás helyre vetődünk, a hajó farából 4 horgonyt vetettek ki, alig várva a virradatot. Ekkor azonban a hajósok meg akartak szökni a hajóról. Le akarták ereszteni a mentőcsónakot a tengerre, azzal az ürüggyel, hogy a hajó orrából akarnak horgonyokat kifeszíteni. Pál így szólt a századoshoz és a katonákhoz. Ha ezek nem maradnak a hajón, akkor ti sem menekülhettek meg. A katonák ekkor elvágták a mentőcsónak köteleit, és hagyták, hogy elsodorja az ár. Addig pedig, amíg megvíradt, Pál mindnyájukat arra bíztatta, hogy egyenek. Így szólt. Ma a 14. napja, hogy étlen várakoztok, és semmit nem ettetek. Ezért intelek titeket, hogy egyetek, mert az is megmeneküléseteket szolgálja. Mert közületek senkinek sem esik le egyetlen hajszál sem a fejéről. E szavak után vette a kenyeret, hálát adott Istennek, mindannyiuk szeme láttára, megtörte, és enni kezdett. Erre mindnyájan neki bátorodtak, és ők is enni kezdtek. Összesen 276-an voltunk a hajón. Miután jól laktak, a gabonát a tengerbe szórva könnyítettek a hajón, amikor megvirradt, nem tudták, milyen szárazföldhöz értek, de egy öblöt vettek észre, amelynek lapos volt a partja. Elhatározták, hogy ha tudják, erre futtatják rá a hajót. A horgonyokat eloldották, és a tengerben hagyták, egyúttal a kormányút tartó köteleit is megeresztették, és az orvitollát szélnek feszítve igyekeztek a part felé. Mikor azonban egy földnyelvhez értek, ráfuttatták a hajót, amelynek orra belefúródva ott maradt mozdulatlanul, hátsó része pedig a hullámveréstől szakadozni kezdett. A katonáknak az volt a szándékuk, hogy megölik a foglyokat. Nehogy valaki kiúszva elmeneküljön. De a százados meg akarta menteni Pált, ezért visszatartotta őket elhatározásuktól, és megparancsolta nekik, hogy akik úszni tudnak, azok ugorjanak először a tengerbe, és meneküljenek a szárazföldre, azután pedig a többiek ki deszkákon, ki a hajó egyéb darabjain. Így történt, hogy mindnyájan kimenekültek a szárazföldre. Kedves testvérek, az a mondat, amit szeretnék bizonyságul a szívetekre helyezni, az Lukásnak az a mondata, amikor azt mondja itt a legvégén, hogy így történt, hogy mindnyájan kimenekültek a szárazföldre. Nem tudom ki az, aki emlékszik rá, aki itt volt, talán emlékszik rá, mi volt az a mondat, amit a tegnapi nap mondtam, elolvasom. Én hiszek az Istennek, hogy úgy lesz, ahogyan nekem megmondta. A tegnapi nap elhangzott egy ígéret az angyal szájából. És erre az ígéretre reagált Pál apostol hittel. Azt mondta, hogy én hiszek az Istennek, hogy úgy lesz, ahogyan nekem megmondta. Szívem szerint olyan jó ez az ige, hogy jó lenne akár együtt is elmondani, a szívünkbe zárni, hogy Pál apostol a bizonyságát, hogy én hiszek az Istennek, hogy úgy lesz, ahogy nekem megmondta. És erre
a hitre megjelenik a cselekedet válasza Lukásnak a szavaiból. Így történt, hogy mindnyájan kimenekültek a szárazföldre. És ha csak ennyit olvasnék föl, hogy volt egy ígéret az angyal szájából, volt egy hitvallás Pál apostolnak a szavaiból, és látunk egy reakciót, egy bizonyságot arra nézve, hogy mindaz, amit az angyal megígért, mindaz, amiben Pál apostol hitt, az a valóság lett és megtörtént, akkor azt mondanám, hogy jaj, de jó, egy happy end a vége, mindenki boldog, mindenki megmenekült, minden jó. De azért ettől egy kicsit árnyaltabb a helyzet. Kezdjük ott, hogy lapozok egyet. 14 nap sodródás. 14 napon keresztül nincs kapcsolat a külvilággal. Semmilyen szinten. Ülnek a hajóba, és sodródnak. Nem urai a hajónak. Nem tudják irányítani. Olyan szinten kétségben vannak esve, és el vannak szomorodva, hogy már nem is esznek. Talán kimondhatom azt, hogy 14 napja várják a halált. Úgy érzik, nincs tovább. Mennyire nehéz dolog lehetett ez. Mai modern világban írok egy SMS-t, egy üzenetet, Messenger, mindenféle üzenet van már. És ha nem érkezik rá egy napon belül válasz, hát akkor biztos valami nagy baj van. Fölhívok valakit, nem veszi fel a telefon, nagy baj van, elkezdem hívogatni többször, hogy mi a baj. Ennyire elvárjuk az azonnali választ. Az a türelem, az úgy elkezdett hiányozni az emberek életéből. Ugye emlékszem rá gyerekként, fiatalként, volt ilyen plátói, romantikus szerelem, egy lánnyal levelet írtunk egymásnak, de tényleg levelet írtunk, tehát hogy megírtam a levelet kézzel, föladtam postára, a posta elvitte, és tudtam, hogy 2 hét mire megérkezik a válasz, mert hát a posta sem 2 nap alatt ér oda, mire ő elolvassa, reagál rá, válaszol, megjön, és türelmesen, békésen kivártam azt a 2 hetet. A mai fiatalok már nem leveleznek így, ha azonnali válasz nem érkezik, már mennek is tovább. De hogy ez a fajta türelem, ez egy nagyon fontos dolog kell, hogy legyen az életünkben. Főleg akkor, nem akkor, amikor ilyen romantikus levelezésről van szó, hanem akkor, amikor érzem, hogy valami nincsen rendben. Amikor érzem, hogy az életem bajban van, és nem látom a kiutat. Keresem, kutatom, és nem érzem, hogy merre kell mennem. Olyankor nem szabad feladni, hanem türelmesen várni kell. 14 nap egy hajóban. Persze mondhatjuk, nem voltak kevesen, hát ugye itt le is írja, hogy 257-en, 267-en voltak. Tehát sok ember volt a hajóban. Feltehetően ez nem egy ladik lehetett, ahová 267 ember befért, meg még gabona, meg még felszerelés, tehát hogy egy óriási hajóról beszélünk, de akkor is. Ott vagyok valahol, és nem tudom, hogy mi lesz tovább. Nem tudom, hogy hogyan tovább. És az Isten megengedi ezt a vihart ennek a csapatnak, ennek a közösségnek, hadd mondjam így, úgy, hogy szépen lassan elkezd tőlük elvenni szinte mindent. Könnyítenek a terheken, ugye?
Kidobálják a terheket. Kidobálják a gabonát. Kidobálják az eszközöket, a szerszámokat. Most gondoljunk bele, milyen ülünk az autóban, és azt mondanám, hogy jöttünk itt gondokról, most megállunk, hogy könnyebb legyen a teher, pótkereket, emelőt, ilyet itt kidobálunk, mire az? Menjünk tovább. Hát, lesz egy defekt, mi lesz? Majd állunk az út szélén. De kidobnak mindent. Aztán elveszítik a reménységüket. Elveszítik azt a reménységet, hogy az életük folytatódhat tovább. És hogy ez mennyire mély dolog, gondoljunk bele, nem esznek. Nem írja azt, hogy böjtölnek, de tulajdonképpen valami olyasmi lehet, nem esznek. Nincs kedvük már enni sem, már az élettől is elment a kedvük, és ott vannak ezen a hajón. És elérkezik az a pont, amikor Isten még a hajót is elveszi tőlük. Csak ők maradnak meg. Az életük marad meg. Tudjátok, az egyik szomszédom életében történtek dolgok nem is olyan régen. Édesapa, édesanyja, már nem fiatalok, később született a gyermek. A gyermek nehéz helyzetű, cukorbeteg, folyamatosan inzulin pumpára van szorulva, valaki ismeri is a szomszédot, és 2 éve kiderült, hogy az anyuka beteg. Valamiért daganatos betegséget kapott. És a tavaly nyáron el kellett költöznie az anyukának. Hazament az Istenhez. És mondhatnánk azt, hogy ez mennyire egy rossz dolog, mert az a gyermek elvesztette az édesanyját, a férj elvesztette a feleségét, és ezzel együtt nagyon sok mindent. De érdekes módon valami megváltozott az életükben. Nem is a gyermek életében elsősorban, hanem az apuka életében. Egészen addig, ameddig az anyuka meg nem halt, nem nagyon akart hallani az Istenről. Most meg éppen ma délután is átjött beszélgettünk. Elkezdte érdekelni. Persze föltette a kérdést, hogy miért engedte meg ezt az Isten, és nem tudok rá jó választ adni, hogy ezért, meg ezért, hogy de én hiszem azt, hogy Isten tervében az van, hogy amikor oda átra kerülünk, akkor újra együtt lehessenek. És ez egy nagyon fontos dolog kell. Az, hogy a szívét átadja az Úr Jézusnak. És az volt az a pont, ahol ő összetört annyira, hogy már be tudunk jutni a szívébe. Hogy az Úr Jézus evangéliuma el tudja érni a szívét. És tudjátok, ez a hajóút tulajdonképpen pont erről szól. Hát nézzük csak meg. A rabokról éppen nincsen szó, de szó van a katonákról. A katonák, akik ott vannak, és amikor minden veszni látszik, még akkor sem jól gondolkodnak, hanem azt akarják, hogy na akkor még utolsó lehetőségként az összes foglyot öljük meg, nehogy megszökjenek. Vagy picivel korábban kivetnek 4 horgonyt, mert észreveszik, hogy szárazföld felé közelednek, és maguk a hajósok akarnak elmenekülni a csónakkal. Gondolom úgy gondolták, hogy mi beleférünk a csónakba, beülünk, lelépünk, ezekkel meg lesz valami. És Isten egyiket sem engedi.
Nem léphetsz ki a saját csónakodból. Nem léphetsz ki életed viharából. De az Isten ott van veled. Elgondolkodtam azon, hogy 14 napi sodródás után miből gondolhatták ezt, hogy itt valamiféle száraz földhöz közelednek. Gondoljunk csak bele. Miből gondolhatok? Kim vagyok a tengeren? Nem látok semmit, szinte semmit. Miből gondolhatja egy hajós, hogy közeledik a szárazföldre? Elkezdett csökkenni a mélysége a víznek. És bár egy apró jel, a refrakció, az optikában szokták ezt használni, fénytörés, de nem csak fénytörés van, hanem úgynevezett hullámtörés. Biztosan láttunk már szörfösöket tévében vagy valamilyen eszközön, ahol a szörfösök azt szeretik, hogy minél nagyobb törése legyen a hullámnak, és akkor van, hogy még így beszörföznek a hullámba, mert megjelenik a hullámnak egy ilyen taréja. És az azért van, mert emelkedik a föld, csökken a vízszint, és ugye az a tömeg, ami megmozdul, elcsúszik egymáson. És milyen érdekes, hogy ezt jól megfigyelték. Még akkor is, hogyha reménytelenségben voltak, észrevettek valami változást. Egy egyszerű hullámtörés. De valami megváltozott. És tudjátok, lehet, hogy a ti életetekben is így van ez. Lehet, hogy nem láttok nagy dolgokat. Lehet, hogy csak azt észletitek, hogy mintha itt egy hullámtörés keletkezne az életemben. De lehet, hogy megváltozik az egész életetek. Unokatestvérem jut eszembe, Isten kegyelméből ő el tudott szökni Kárpátaljáról, amikor kitört a háború. Nálunk lakott közel fél évig, és elmenekült tőlünk. És nem azért menekült el, mert mi bántottuk őt, vagy rosszat tettünk, hanem rájöttem arra, bár ezt neki nem fogom elmondani, hogy ott az Isten megérintette őt. És nem tudott mit kezdeni magával. Azt érezte, hogy az a hajóban, amiben ő benne ül, az el fog süllyedni. Tehát mindaz, amit ő kitalált magának, az nem fog működni, az, hogy ő otthon fog élni, nem fog működni, az, hogy ő a saját gondolatai szerint csinálja a dolgát, nem fog működni, el fog süllyedni ez a hajó. És ma már nagyon örülünk annak, hogy ő elmenekült. Mert egyedül maradt. Tulajdonképpen nem maradt semmije. Csak egy dolog. Az Isten kegyelme. És egyszer csak elindult egy másik irányba. Elkezdett másképp gondolkodni. Maga se tudja, hogy miért, de elkezdte olvasni a Bibliát. És akkor abból az életből, amiben benne volt, hogy egyik munkahelyről ment a másik munkahelyre, 24 éves korára volt 17 munkahelye. Hát el tudjuk képzelni, hogy mennyit váltott munkahelyet, meg mennyi ideig volt egy munkahelyen. Az Isten megérintette őt, és elment egy munkahelyre, és amióta átadta a szívét az Istennek, ugyanazon a munkahelyen van. Sőt, szeretik a munkahelyen, sőt, előre léphetett a munkahelyen, minden szinten, elismerésben és anyagiakban és mindenben, és úgy jött vissza hozzánk, mint Isten gyermeke.
És ezt olyan jól esett megtapasztalni. Hogy bizony vannak pillanatok, amikor Isten megengedi, hogy az életem hajója összetörjön, és ott kell, hogy álljak egyedül, de ennek az a célja, hogy én megmeneküljek. Na nem a hajótól, hanem az örök életre. Hogy megmeneküljek a haláltól. Így történt, mondja Lukács, hogy mindnyájan kimenekültek a szárazföldre. A hajóból maximum deszkák, esetleg egy-két üres hordó maradt meg, amin kimentek, ha kihúzták. Ha nem, akkor jól eséllyel ott is, mivel a terület olyan, szanaszéttört az egész. De az életük megmaradt, és megváltoztak. Majd a holnapi napon beszélek arról, hogy hogyan változtak meg. Hogyan lett ezeknek az embereknek új életük. A raboknak, a hajósoknak, a szolgáknak, a parancsnoknak, a hajó tulajdonosnak, mindegyiknek. Hogyan változott meg az élete. És Isten hogyan használta ezt föl a máltaiak életében is. És az ő életük is megváltozott. Az ő életük is egy teljesen más irányba indult el. Én magam is jártam már így. Úgy éreztem, hogy az én életem rendben van. Nagyon is jól érzem magam benne. Ülök a hajóban, béke van, csend van és napsütés. Aztán egyszer csak beborult az ég. Egyszer csak megjelentek gondok és problémák az életemben. Egyszer csak már nem voltam ura az egésznek. A fejem fölött, hogy így mondjam, összecsaptak a hullámok. És nem tudtam, hogyan tovább. Nem maradt más lehetőségem, mint leborultam az Isten előtt. És azt mondtam, hogy Uram, a Te kezedbe teszem le az életemet. Ha Te jónak látod, ments meg. Na, az a hajó tulajdonképpen összetört. De az életem megmaradt. És elkezdődhetett valami új. Kaptam egy második lehetőséget, nem volt könnyű. Nekem nem 14 napot kellett várnom az Isten válaszára. Konkrétan fél év. Fél évig az Isten nem szólt hozzám. Vagy ha szólt hozzám, akkor csak azt mondta, hogy tudod, hogy haragszom rád. És tudtam, hogy haragszik rám. És alig vártam azt a pillanatot, amikor az Isten azt mondja, hogy oké, jó van, engedjük el. Most már látom, hogy megváltozott a szíved. Fél év. Fél évig engedte az Isten, hogy várjam, hogy sodródásban mi fog történni az életemmel. De az Isten az utolsó pillanatban utánam nyúlt. És nem hagyta, hogy elnyeljen a víz. Hogy elnyeljenek a habok. Hanem kiemelt engem ott onnan. És kimenekülhettem a szárazföldre, és kezdhettem egy új életet. Lehet, hogy a te életedben minden rendben van, akkor Istennek legyen hála. De ha nincsen rendben, ne add fel. Kérd Istent, és légy türelmes. Nagyon jó elolvasni azt, amit Pál apostol tett. Lukács leírja, e szavak után vette a kenyeret, mármint Pál, hálát adott, és mindannyiuk szeme láttára enni kezdett. Hát emberileg nézve, ott vagyok fönt egy ilyen hajón, velem van több mint 200 ember, mindenki reménytelen, biztos azt gondoltam volna, hogy normális ez a Pál. Tehát mindenki szomorkodik, mindenki meghalni akar, ő meg hálát ad az Istennek.
Hát miért ad hálát? Hát azért ad hálát, mert az ő szívében az Isten már benne van. Mert ő neki már van hite. És ő elhiszi az angyalnak az ígéretét. Illetve az Isten ígéretét, amit az angyal mondott. Én hiszek az Istennek, hogy úgy lesz, ahogyan nekem megmondta. Te hiszel az Istennek, hogy úgy lesz, ahogyan megmondta. Te hiszel abban, hogy az Isten megment tégedet, ha kell újra és újra. Elhiszed azt, hogy te is kijuthatsz a partra. Elhiszed azt, hogy a te életed is lehet boldog. Hogy te is hálát tudsz adni azon a helyen, ahol vagy. Hidd el. Hidd el, hogy az Isten képesség tud tenni erre. Nincs az a helyzet, ahol ne lehetne hálát adni. Majdnem 2 hónappal ezelőtt volt egy buszbalesetünk, és 9-en utaztunk a buszban, 10. volt a sofőr. Nagyon rosszul esett, hogy én megütöttem magamat, hál' Istennek a feleségem kevésbé, de hálát adtam az Istennek, hogy nem lett nagyobb baj. Úgy, hogy a 2-vel mögöttem ülőnek meg kellett műteni a gerincét, az 1-jel mögöttem ülőnek a lábát kellett megműteni, mert összetörték magukat. És ugyanott utazva az Isten megőrzött. Figyelmeztetett is, de egyben meg is őrzött. Nem hagyta, hogy elveszek. Nem hagyta, hogy elvesszünk. És tudjátok, ez rádöbbentett arra, hogy mindegy, hol vagyok. Mindig hálát kell adnom azért, amit az Isten ad. Ha a próbáért, akkor a próbáért. Ha a menekedésért, akkor a menekedésért. A megmenekülésért. Ha éppenséggel a viharért, akkor a viharért. Tudni hálát adni. Hogy Uram, Te ezen a viharon keresztül is tanítasz engem. És örülni annak, amikor az Isten megment, fölemel, és szorosan magához ölel. Drága testvérek, Isten angyala üzen ma. Ne féljetek semmitől. Ne féljetek. Egy hajatok szála sem görbülhet az Isten akarata nélkül. Bízzatok benne. Amen. Imádkozzunk. Istenem, itt állunk most előtted, és bizony szembe kell néznünk néha az életünk viharaival, az életünk nehézségeivel. Segíts, Uram, hogy könnyebb legyen a teher. Hogy mindaz, amire nincs szükségünk, azt el tudjuk engedni. És abba, amire igazán szükségünk van, abba kérdés nélkül bele tudjunk kapaszkodni. Áldj meg bennünket, Uram! Hittel, kitartással. Biztos bennünket a bizonyságtételre. Tudjuk és merjük vállalni a mi hajónkat, a mi viharunkat. És merjünk segítséget kérni, várva tőled a választ és a segítséget. Uram, engedd, hogy érezhessük, hogy közeledik a part. Engedd, hogy rád bízhassuk az életünket, még akkor is, ha nem tudunk úszni, de akkor is a partra viszel bennünket. Istenem, így áld meg ezt a gyülekezetet. Áld meg ennek a gyülekezetnek a lelkipásztorát. Erőfeletti munka, amit végez. Add, hogy mindig tudjon bizonyságot tenni te rólad, és ez a bizonyság hadd lehessen élő.
hadd teremessen napról napra gyümölcset. Növeld ezt a gyülekezetet, növeld ezt a közösséget. Bátorítsd, Uram, a testvéreket, hogy merjenek bizonyságot tenni rólad, hogy minket te már megmentettél. A te kegyelmed a mi életünknek a része. Így maradj velünk, és hallgass meg, kérünk. Amen. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Semmi felől ne aggódjatok, hanem imádságaitokat és kéréseiteket mindenkor hálaadással tárjátok fel az Isten előtt, és az Isten békessége, amely minden értelmet felülhalad, meg fogja őrizni szíveteket és gondolataitokat az Úr Jézus Krisztusban. Amen. Foglaljunk helyet, testvéreim, és énekeljünk egy éneket. Talán ezt az éneket is jól ismerjük sokan. Tüzed, Uram Jézus, szítsd a szívemben. Uram Jézus, szítsd a szívemben, lángja lobogjon ellenemben. Ami vagyok és mind, ami az enyém, tartsd a kezedben igazi helyén. Életem kutya, örök örömmel, fény a sötétben, csak te vagy nekem. Hallod imám, és bármi fenyeget, nem hagy el engem, tart a te kezed. Szorongat a sátán, de te velem vagy, ő szabadító, aki el nem hagy. Ennek a világnak fekete egész, lényeg a csillag, sugarad a fény. Életem kutya, örök örömmel, fény a sötétben, csak te vagy nekem. Hallod imám, és bármi fenyeget, nem hagy el engem, tart a te kezed. Jön az örök nap, már közeledik ő, mennyei-omba hazahívni ő. Röke pillanat, míg tart a keserű, Jézus eléd jön, örök a derű. Életem kutya, örök örömmel, fény a sötétben, csak te vagy nekem. S hallod imám, és bármi fel